hearts untamed, while the dying fire bites into your name. You're mine, you're mine, you're mine. I'm tired, I'm tired, I'm tired. Hát nagyjából valamikor 90-es évek elején kezdtük el ezt a marhaságot. Igazándiból ilyen utcai, cső nélküli, ülés nélküli, öv nélküli, versenyzőruha nélküli, maghetes, isakos hőskorban, akkor nagyon-nagyon-nagyon nyomtuk. 3-4 éven keresztül szerintem majd minden ilyen, hát ilyen kormánytekergetőn részt vettünk. Mondjuk lehet, hogy ma sprintnek hívnák, de hát ugye sprinten is most már mindenféle kötelezettségek vannak ilyen téren. Hogy mondjam, sikerekben gazdag, de anyagi háttértámogatás szinte teljes mértékben nélkülöző év után úgy döntöttünk, hogy abba hagyjuk, és talán nem is nagyon gondolkoztunk rajta, hogy folytatnánk ezt valaha is. Nagyon-nagyon hosszú kihagyás után, ugye 11 nyarán még igazándiból semmilyen formában nem gondolkoztuk azon, hogy valaha autóba ülünk, és gyorsan megyünk úgy, hogy más is látja, leszámítva azt, hogy mi itt balondozunk a körforgalomba. 11-ben volt egy ilyen motoros balesetünk, ahol volt egy barátunk, aki sajnos elhalálozott közben, és akkor eldöntöttük, hogy mi drifterek leszünk, nem autóversenyzők, nem rally versenyzők, drifterek leszünk. Mégpedig abban a formában, hogy építünk egy driftautót, mindenki edz az edző driftautónkkal, és miután ezen túl vagyunk, aztán a versenyen pénzfeldobással eldöntjük, hogy melyikünk megy, mert mi ezt úgy gondoltuk, hogy ennek a csapatnak, meg a barátainknak ez a közös szórakozása lesz, ami alaphelyzetben én azt hiszem, hogy hát ez egészen egy fél évig tartott is ez a sztori. Aztán utána megépítettük a drift edzőautónkat, a drift autónk az most már rally autónak épül, immáron lassan 6. éve a Csernai doktornál. Tehát volt egy rendes bukócsövezett autónk is, ami jó versenyautónak épült, meg volt egy ilyen pár százezer forintos, tényleg csak megyünk körbe-körbe az FRT-n, vagy valahol is megnézzük, hogy milyen, ott gyakorolgatunk, edzünk rá. De ugye az FRT-n nem találtuk meg a kellő izgalmat, kevés volt a fa, hát meg minden, ott csak beton van, meg gumik. És akkor mondták a srácok, hogy jó, akkor menjünk el, nézzük meg ezt a kazári rally sprintet, és akkor próbáljuk meg azt, mert ugye abban az autó volt már cső, meg minden, úgyhogy elmentünk kazára, és megpróbáltuk. Hát a lehetetlen, főleg abban a formában, hogy mit csináltuk, de minden esetben mentünk egy egész eredményes kazárt, ami azt jelenti, hogy nem lettünk utolsók, mert kaptunk kupát is, és hát valahogy itt ragadtunk ebbe a marhaságba. Aztán azt az évet azt végig csináltuk RTL-ben, meg a sprinteken, egész jó volt, azt hittük, hogy akkor milyen a világ, és akkor következő évre elkezdtünk autót fejleszteni. Hát, nem is szerettünk volna autót váltani, de aztán ez lett a vége, hogy ami itt áll mögöttem, az hozzánk kerül, és akkor megépítettük belőle ezt a szuper versenyautót, ami nagyon-nagyon jó, nagyon-nagyon szép, már akinek tetszik, de viszont nagyon-nagyon nehéz, ami egy nagy előnye, mert nehéz felborítani ezáltal. Ha nem is borultunk még vele sose. Na minden esetre most itt vagyunk vele, próbálunk évről évre egyre ügyesebbek lenni. Hát lehet, hogy sikerül, lehet, hogy nem. Ha az eredményességet nézzük, akkor örökös másodikok vagyunk. Ez jövőre megváltozik, mert Rafi ott marad a 4-es kategóriába, ugye most már csak homolog autó lehet ott majd, egy Porsche-val fog egyedül versenyezni saját magával. Mi pedig visszaminősülünk az ORC-be, ahol legalább van mezőny, és akkor ott lesz legalább egy 6-8 BMW-s társ, akivel ezt megpróbáljuk újra. Egy versenyautónk volt a 90-es években, előtt mondjuk volt több is. Mi csöves? Ezek szerint két csöves autónk is volt. Borzalmasan sok ladát használtunk el, tehát szerintem a 90-es évek legelején mi voltunk a legnagyobb lada felhasználók, talán a Varga Cigány Zoltán után, ugye próbáltuk az ő nyomdokaiba lenni. Hát amit lehetett, tönkretettünk, amit lehetett, azt megrogyasztottunk, tehát mindenféle pontja sérült a karosszériának. Akkoriból ugye ladáztunk, ezek szerint volt két csöves ladánk is, én csak egyre emlékszem, de hát akkor ezek szerint volt egy éles csöves ladánk is, mert volt egy ilyen Fiat motoros kockánk, amiben ezek szerint
beraktunk egy bukócsövet, hát az biztos jó kocsi volt. Hát ja, Fiat motoros, 2000-es Fiat motoros. Az biztos kakas volt, de mondom, hát ott ez hamar megszűnt, mert ugye nagyon fiatalok voltunk, az tényleg abszolút csak lelkesedésből ment. Ne hazudjuk, hogy nem volt támogatónk, mert volt egy nagyon-nagyon aranyos lány, aki viszonylag sok pénzt fetszölt velünk, de keveset ahhoz, hogy rendesen bajnokságokba lehessen menni. Úgyhogy azt ott hamar abba hagytuk. Közben jött nekem egy betegségem is, az is belejátszott. Aztán ebből így kiléptünk, és ennyi. Hát ugye az elején csak ladák voltak, aztán hát 92 óta BMW alkatrésszel foglalkozunk, 96 óta BMW szereléssel, hát innentől kezdve ugye egyértelmű volt, hogy mi lesz a típus. Sőt, ez annyira egyértelmű, hogy még hogyha vannak jó lehetőségek és viszonylag jó anyagi vonzata, például mondjuk idén szilveszeren ki lehetett volna próbálni helyett a Fricinek az R5-ösét, és mivel, hogy ezt ki lehetett volna adni, egész apró pénz befektetésével be lehetett volna adni abba, de hát ugye nálunk van egy alaphelyzet a BMW-jel. És akkor itt ez a BMW-jel, ez így megpecsételi a sorsunkat. Egyetlen egy dolgot tudunk még tenni, hogyha nagyon-nagyon gazdagok leszünk egyszer, veszünk egy mini VRC-t. Ugye a mini VRC-t ezt a BMW homologizálta, tehát elvileg van eredmény listán egy BMW-jelnek kell, és oda van írva utána egy mini VRC, de attól még az BMW, mert azt nem a Mini csinálta, hanem a BMW, úgyhogy nekünk ez a BMW-jel, ez belénk van égve. Hát nagyjából, ameddig nem lesz pénzünk egy Mini VRC-re, addig ez hátul fog hajtani, aztán ha lesz pénzünk egy Mini VRC-re, akkor lehet, hogy levesszük az első hajtást. Na mindegy, ezt majd még kitaláljuk, de mi ezt szeretjük, kedveljük, tudjuk, hogy nem lehet vele nagy eredményeket elérni, nem is akarunk, nem akarjuk megváltani a bolygót, mi hobbisták vagyunk, hobbizgatunk saját pénzből, csináljuk a műhelyünket, és amellett, amikor van rá időnk, akkor egy kicsit összejönnek a haverok, mint látjátok, mert ismeritek nagyjából a csapatot, és pusztán szeretetből, meg örömből javítunk rajta, ha sikerül, ha nem, akkor rontunk. De hát ugye ez se baj, hát próbálkozunk. Próbálunk előrébb jutni, de nem mindig sikerül. Itt alaphelyzetben ennél az autónál nagyjából azt kell látni, hogy akár mennyire próbálunk elmenni ilyen űrhajó versenyautó irányába, az nem jó. A gyári alkatrészeket kell amennyire lehet megerősíteni, és akkor ott el kell engedni a kezét. Nincsenek nagy gyártók a hátunk mögött, hát már értelemszerűen a BMW nagy gyártó, de versenyautó alkatrészeket nem gyárt. Úgyhogy nem nagyon lehet honnan szerezni hozzá motyót. Valószínűleg a széria a legjobb választás, és mi most ezt próbáljuk feszíteni. Van egy-két dolog, amiben rakunk bele drágábbat, meg jobbat, például az év váltóból. A motorja az teljesen széria, van benne 4 jó lengéscsillapító, meg hát, hogy lássuk a helyzet, ezen a héten került bele egy kuplung is, tehát idáig egy széria kuplunggal ment ez az autó, tehát most került bele valamilyen már úgy erősebb. Hát mindig, amikor van rá egy kevés, így összerakjuk egy kupacba, akkor rászórjuk, ráfüstöljük, és hát nagyjából ennyi. Igazándiból jól lenne, ha jól menne, azért lenne jó, ha jól menne, mert szeretetből megy. Tehát ebbe nem sok pénz van, ebbe sok szeretet van, úgyhogy tényleg büszke lennék rá, hogyha most már végre egyszer végigmenne egy versenyen. Gondolom én, hogy ilyen autóval, mint ez itt, járnak lányok mindenképpen ilyennel járnak, meg hát olyan fiúk, akik nem tudják eldönteni, hogy fiúk vagy lányok, nem most minden viccet félretéve. Ennek a kocsinak, ahogy én látom, az emberek szeretik a formáját, meg a forma világát, de én is sokkal bárdafaragósabb vagyok, tehát én nekem ez a forma, ez nem tetszik, amikor ehhez a másik autóhoz akartunk motort venni, akkor nézegettük a ebay.co.uk-t, és akkor ott nyomogattuk a semmit, és be volt írva, hogy S54 motor. És így mentünk lefele, meg ilyen motor kellett, ami ebbe is van, vagy egy E46 M3, most az ugyanaz. És akkor mentünk lefele, és csak megláttuk ezt. Hát ugye én így tovább is siklottam rajta, de az akkori támogatónk, az megállította a kezembe az egeret, és mondta, hogy gördülje csak vissza, és akkor meglátta a formáját, akkor belé szeretett, mondta, hogy neki a logója a cégének pont ilyen, mint ennek az autónak a formája, és akkor kell neki egy ilyen. Hát mi megmondhatnánk, hogy
nekünk teljesen mindegy volt, hogyha kapunk érte pénzt, persze azóta se kaptunk. De hát mondhatnánk, hogy nekünk teljesen mindegy, mivel megyünk, nem így van. De hát azért ez csak egy BMW. Mondhatjuk, a nagy különbség nincs, E46, Z4, hát ugyanaz, ez ugyanaz. Hát jó, mondjuk kimaradt közben egy 30 centi a két kerék közül, meg az egész máshogy néz ki, ez a 30 centi, ez rohadtul hiányzik a két kerék közül. De hát ez van, így ránk ragadt. Nem mondom, hogy drága volt, tehát minden esetre a kocsi az itt van, ránk rohadt. Nem is, hogy mondja, nem is nagyon akarom eladni igazándiból, mert ugye azon kívül, hogy úgy néz ki, mint egy cserebogár, mert én nem tudom, hogy mit mondjak róla, de én nekem nem tetszik. Rajtam kívül mindenkinek tetszik, de nekem nem tetszik, tehát most ez engem meg lehet kövezni, de szerintem ez randa. Minden esetre, hát azért azt az egy dolgot ne vegyük el tőle, hogy 1500 darabnál egy pár darabban gyártottak többet az egész Föld nevű bolygón, és rajtunk kívül igazándiból akármennyire is próbáljuk kikeresni az internet útvesztőjébe, egyetlen egy marharépa brigád próbált meg ilyen rally versenyen indulni. Az egy jó erős autó volt, az meg volt csinálva rendesen, tehát abban bele volt ölve minden pénz, amit egy ilyenbe be lehet ölni. Egész középszerűen ellavírozgattak vele, nem mondjuk, hogy rosszul, tehát nálunk azért eredményesebbek voltak, viszont aztán estek egy mocskos nagyot, és többé nem lett újraépítve az ember, ugye, ahogy én is szeretnék, vett magának egy mini VRC-t, hisz neki is egy BMW kereskedése van, nem, neki BMW kereskedése van, nekem csak szervizem, neki egy BMW kereskedése van Belgiumban, és vett egy mini VRC-t, tehát azt mondta, hogy ebből elég volt. Egy rally autó négy kereket hajtson. Amúgy érdekesen csinálja, mert például a rallycrossra van egy olyan egyes kupéja. Az meg csak hátsó kerékes, de mindegy. Szóval érdekesen csinálja, minden esetről már nem ilyennel versenyzik. Jelen pillanatban tudtam, hogy vagyunk az egyetlenek, akik ezt rallyra használják, vagy valami hasonlóra. Tehát most ha számszakilag nézzük, hogy 1535 darab gyártott, E30-as M3-asból gyártott 18500. Tehát... hát jóval kevesebb van ebből, mint abból, és azt se látom minden pillanatban. Igazándiból én se látok, tehát hogyha véletlen látok egy ilyet utcán, akkor nagyon meg vagyok lepődve. Ha meg M-kupé ténylegesen, mint ez, mert ugye ez alvásszám szerint is az, akkor meg aztán pláne nagyon meglepődök, mert az jóval ritka. Ugye kupéból van 5000 darab, de ebből tényleg nagyon kevés van. Úgyhogy valószínűleg ez így megmarad rajtunk, és próbáljuk fölvinni az értékét a csillagos égig, míg el nem lehet cserélni szőr a szőrbe egy mini VRC-re. Mert egyszer csak lehet, hogy meg fogjuk fogni, és megpingeljük vele a világot, hogy eladnánk. Ha eladnánk, nem is akarnánk érte olyan szörnyen sokat. Hát ugye azért ez meg kell találni azt a vevőt. Mondjuk érdekes volt, mert amikor itt volt ilyen baranyakupa-szerű képződtség, ami Mitropa kupa is volt, akkor itt a némes historic Porsche-sok ott úgy licitáltak az autóra, hogy mi velünk egy szót nem beszéltek, és egymásnak licitálták fölfele az állat, volt ott két ilyen Porsche és öreg Hans, és akkor ők nagyon nyomták ezt a licitet, hogy megveszik. A törzsér mondta is, hogy menjünk oda, azt azonnal adjuk el, mert szerintem ezek most minden pénzt odaadnának érte. Úgyhogy lehet, hogy egyszer majd föl lesz rakva valami használt versenyautó pont dere, és akkor ott lehet, hogy majd elviszi valami bolond. A franc se tudja. Magyarországon biztos nem lesz vevőköre. Igazániban annyira nem volt eredményes az autó. Persze mondom, mi is benne vagyunk. Nagyon, de nem gondolnám, hogy ez most olyan könnyű lenne itt ebbe a piacba eladni. Majd családomból odaadjuk valakinek, hogy a szerviz csapat elhasználja. Ó, szegény Ricsi. Hát ne fogjuk rá, mikor miatt Ricsivel mentünk, van nem nagyon töltük a kocsit. Azért hozzá kell tenni, hogy próbálunk, és azt hiszem, hogy nem is próbálunk, hanem egyre gyorsabban megyünk azért ebből a valamivel. Tehát én pont tegnap volt az a helyzet, hogy itt volt egy kis kavarodás, és beejtettem egy számítógépbe egy régi DVD-t magunkról, amikor még a régi autóval mentünk. Hát egy 10 percen keresztül néztem, és nem tudtam eldönteni, hogy sírjak vagy nevessek, és akkor is nagyon jól éreztük magunkat. Egyre gyorsabban megyünk, és egyre jobban feszítjük a határokat. Hát most ez ebből az évben kijött. Ugye az első verseny, amikor Ricsi elmentem, az a tavaly előtt, tehát 2016 Kassarali, ott nem tudott jönni a csövi. Ott természetesen fölrobbant alattunk a motor, ott kezdődött a
ott kezdődött a mizéria, mert addig ennek kocsinak sohasem ilyen jellegű baja nem volt. A futón mindig kitört alá, de azt már tudtuk kezelni, kicseréltük, azt mentünk tovább. Ott volt az első ilyen nagyobb crash-en, mert nem lehetett tovább menni, így felrobbant a motor, hát az másik motor nincs nálunk. De aztán utána visszaült a csövé, és akkor ugye a 17-es évet csinálta mellettem végig a Ricsi, hát persze egyből Miskolcon, hogy beestünk az árokba, semmi köze nem volt hozzá szegénynek. Aztán Ós-Salgó Rallin, hát nagyjából többször nem volt fékünk, mint volt, az egy kicsit meglepő volt, és hát vicces volt látni, mert én még sose láttam ilyet, hogy a navigátorom keresztbetét kézzel ül mellettem, már most láttam ilyet is. Sátai gyorsan megérkeztünk valahogy emellé a sorompó mellé, ez a vasúti sorompó fele, és már az előtte lévő kanyar nem annyira adta ki, de ott még azért megoldottuk, viszont a következőre már sikerült annyira keresztben, így hirtelen így, ahogy átfordult, és hogy megfordítottam a nyakam, így éreztem, hogy puk, lekattant a hanszom, és így néztem oldalra, hogy megyünk ilyen nagy vascső fele, úgy mondom, ez most szép lesz, biztos nem fog fájni, nekem nem, mert ő jobb oldal, tehát tök minden, meg jobbos ajtó van másik, balos nincs. És hát ezt megúsztuk igazándiból, csak közben végignéztem azt, hogy a Ricsi az meg fogja így eldobja a papírokat, és így keresztbe húzza magát, hát az nagyon vicces jelenet volt. De Ózra meg igazándiból nem ijedt, meg én megijedtem, amikor így beesett a fékpedál, és ilyen lejtőn lefelé így robogtunk így hatodikba, és láttam, hogy így elfordult teljesen az út, ugye hát nekünk hármasra van beírva, de mi nagy számok törvényéből dolgozunk, úgyhogy azért ez így elég erős volt, hogy így megláttam előttünk azt a kanyart, hogy mondom, most ez elfordul, itt robogunk lefelé egy 190-nel, a fék az így nincs, azt így pumpálgatjuk, nincs. Na ilyen se volt még előtte, tehát ennek kocsán sose volt fékbaja, ilyen se volt, hogy ott megijedjek egy gyorságint, de ez is megvolt idén. Hát aztán Wickfieldben megjött az az esemény, amire aztán abszolút nem számítottunk, amikor egy futóm alkatrész törése miatt irányíthatatlanná válik az autó, és egy nagy tapasztalat, mert legalább tudjuk azt, hogy ha legközelebb ilyen történik, akkor nem kell gondolkozni, csak támasztani. Mert ott még azt hittem, hogy ezt majd valahogy kimozgom, de nem mozogtam ki, úgyhogy így megálltunk egy ilyen fán. Ugye ott összeraktuk az autót, és ez egy nagy baj volt, hogy azt összeraktuk azt az autót. Ezzel együtt köszönöm a szervizcsapatnak, hogy küzdöttek, mert tényleg már ránk világosodott, mikor még ott voltunk, és mindent megtettek érte, de hát ennyi idő nem lehetett minden pontját átnézni az autónak, és ez mindent elvitt. Ugye a következő verseny az Fehérvár Rally volt, vettünk rá egy új ékszíjat, nem is vettünk rá, mert volt, raktunk rá egy másik ékszíjtárcsát, hát előre is kész voltunk, úgy döntöttünk, hogy kész vagyunk, elég bajunk van azzal, hogy ki kell lakatolni, kilakatoltuk, hát aztán elmentünk Fehérvár Rallyra, ahol gyakorlatilag az első gyorsaságin, tehát a leges-legelső gyorsaságin, a felénél így füstbe borult az én így belül, tehát így nem nagyon értettem, hogy mi van. Aztán egy pár másodperc, amikor úgy vettem egy pár nagy levegőt, és megtudtam, hogy miről is szól ez a sztori, akkor már tudtam, hogy olajfüst van, csak azt nem tudtam, hogy honnan. Ugye ez azért volt, mert föllazult a lentkerék, és egy csavar kiesett. De az a baj ezzel, hogy a főtengely hátuljával csavarok tömítik le az olajjáratot, úgyhogy hát itt ömlött be a kuplungra az olaj. Végigcsináltuk az első napot, aztán miután végigcsináltuk az első napot, ugye ki kellett volna állni, de végigcsináltuk az első napot, úgy egy ilyen lelazult kuplunga, itt a lentkerékkel. Aztán jött még egy prológ, ahol mindenki nagyon szépen megkért, de ott a szervizcsapat is már mindenki megkért szépen, hogy gurulják végig, ahogy végig kell gurulni. Én azt hiszem, hogy végiggurultam úgy, ahogy végig kell gurulni. Ennél kevesebbet kellett volna berakni, ha lett volna kuplunk rendesen, akkor beleraktunk volna még többet, akkor följebb sebességi fokozatokba is elrúgtuk volna ki rendesen, szerintem azért füstölt így is, amennyire kellett, és nem a motorja, úgyhogy el voltunk, persze ezért kaptam egy jóféle letolást, aztán utána visszamentünk a szervizparkba, levették a srácok a lentkereket, a váltót, lentkereket, mindenki, de ugye az a baj, hogy ez a lentkerék mozgott, ott a felület az teljesen megsérült, úgyhogy ezt a lentkereket nem lehetett úgy visszarakni, hogy egyenes fusson, hanem ugye, hogyha meghúzza, még ha laza, akkor még saját magát kicentírozza valamennyire, de ugye ez meg lett húzva.
És akkor onnantól, ahogy rázott, ott letépett a motor elé, mindig egy Fehérvárról megint kiesés lett a vége. Veszprémbe elrajtoltunk és mentünk egy, hát szerintem 500 métert is, akár amikor eltört a bal hátsó féltenk csatörtök. Kiszálltunk, hogy hát megnéztük, hogy mi van, megláttuk, hogy mi van, akkor úgy döntöttünk, hogy innentől visszaminősülünk szurkolóval, mert féltengely nélkül mégse lehet lemenni. Hát és addig-addig szurkoltunk, mert annyira okosak voltunk, hogy hát igen, különben meg kell mondjam őszintén, hogy a Novák Balázs barátunk volt olyan jó fej, hogy gondolta, hogy megmókázott minket, persze, hát, hogy gyorsan kell menni, és gyorsan ment. Szerintem rossz helyen, mert a többiek nem ott mentek, nem a vízbe mentek, de a Novák Balázs belement a vízbe, és hát igen, elég jól néztem ki, tehát gyakorlatilag a fejtetőmtől a cipőm talpáig csurom egymerő víz lettem. Másnap ugye újra kezdtük, de hát semmi jelentősége nem volt. Mentünk a saját elmevetek tempónkkal, ez nem azt jelenti, hogy gyors, hanem olyan össze-visszaság mentünk. Hát voltak azért szép pillanataink, azért ezt a lassítót azt nagyon-nagyon megpróbáltuk megközelíteni, tehát amikor így mentünk rá, és így ráváltottuk a hatot, és így nagyjából onnantól kellett volna fékezni, az látszott, hogy ott valami elborult a fejben, mert ott még próbáltam egy hetediket húzni, az már nem volt rajta a hetedik, de azért nyomtuk tovább a gázt, aztán egyszer csak elkezdtünk fékezni, de hát az már annyira későn volt, hogy ott mindent felborítottunk, ami volt, és onnantól kezdve így állt a két első kerékben, de ugye az utolsó gyors volt, tehát nem nagyon számított, de így van, célba értünk, csak ugye mert szuperralisztunk, ezért nagy eredmény nem értünk el, meg nagy pontszámot nem sikerült összeszedni. Még volt egy parátsasvár, ahol azért sikerült felrobbantani a motort, illetve hát, hogyha felrobbant ő magától, elrepett a henger, ezt innentől most visszafele mi szentül meg vagyunk győződve, hogy a rezgés miatt, amit belehelyeztünk Bükkfürdő Fehérvárralin, amit sikerült belehúznunk, ott lett valami hajszárepedés, mert egyik pillanatra a másikra minden előjel nélkül, gyakorlatilag gummelegítő zónába, füstpamacs nélkül betódult a víz a egyik hengerbe, és hát azt nem tudja összesűríteni ez a motor ma még, úgyhogy ott felrobbant minden, egy szép drága pukkanás volt. Azután jött a Mecsek Rally, ahol a verseny előtt egy-két héttel igazándiból, amikor kijöttek a nevezési listák, még előtte végig telefonáltam mindenkit, hogy ki fog jönni, ki nem fog jönni, és mivel hogy az egész évben úgy voltunk, hogy ha célba értünk egy versenyen, akkor vagy szuperralisztunk, jó mi hülyeségünk, vagy ha nem szuperralisztunk, akkor hármas kategóriába mentünk, az azt jelenti, hogy a nagyon erős négyes kategória nem tudott összehozni három egyforma autót, vagy ha nem is egyformát, de hasonlót. És ez Mecsekről is így nézett ki, hogy nem fog összejönni. Habár tudtam, hogy az ötös se lesz ki, és tudnánk igazándiból pontot szerezni, de én nem szerettem volna úgy autóversenyezni és úgy pontot szerezni. Ugye Rafinak gyerek születése miatt volt távol ezen a versenyen, tehát én Mecsekbe küzdeni akartam, viszont nem akartam úgy, hogy most megyünk ketten a Halmos Gáborra, és akkor mi mellénk pattintják a két Hondát. Úgyhogy én ott egy kicsit sértődöttet játszottam, és nem mentem el. És miután ezen a Mecsek Rallyn túl voltunk nézőként, és elég furcsa dolgokat láttunk, úgy döntöttünk, hogy természetesen visszaállunk ebbe a mezőnybe, és tovább folytatjuk ezt az autóversenygőzsdit, mert biztos szükség van rá, hogy ha néha nem sikerül úgy bevenni a kanyart, ahogy kéne, ahogy igazán a nagykönyv meg van írva, mert ugye íven megyünk a leggyorsabban, nem véletlen nem driftelnek a Forma 1-be. De hogyha véletlenül sikerül bevenni egy kanyart, és az úgy, hogy mondjam, látványosan is sikerül, az egyrészt nekünk is nagy öröm, másrészt láttuk, hogy a nézőknek is nagy öröm. Tehát ugye kívülről nézve ezt az egészet láttuk, hogy mi történik, amikor olyan autóval, amivel lehet kopkeresztbe menni, eljönnek íven, tehát láttam íven menő sladát, hát az például félelmetes érzés volt, biztos gyors volt, de az félelmetes volt, mert ugye annak hangja van, ereje nincsen, igazán úgy néz ki, mint egy ilyen tévédoboz, hát a fanon se tudja, de tehát abba nem láttam, hogy abból most mi lesz, hogyha miért kell egy ladával íven menni. Ugyanúgy vagyok ezzel is, tehát szerintem ő nem annyira gyors, hogy értelme legyen íven autózni vele, úgyhogy mi azért próbálunk keresztbe menni, mondjuk nem könnyű vele. Ugye nem könnyű vele, mert furcsa a súlyelosztás, furcsa helyen ülünk. Ennyire úgy gondoltam, hogy szükség van erre, úgyhogy Egerralit azt megpróbáljuk rendesen megoldani. És utána hát elmentünk Egerralira, ahol mondjuk ki együtt bekezdtünk, mert bekezdtünk. Tehát ott az volt, hogy Egerralira azt mondtam, hogy jó, álljunk oda a rajthoz és próbáljunk meg valami középutat kitalálni, ne csak azzal foglalkozzunk, hogy a nézők örüljenek, ne csak azzal foglalkozzunk, hogy mi örüljünk, mert
Nem, ugye életem legrosszabb gyorsa az 2016-ban volt Mecsek Dalin, úgyhogy gyakorlatilag magunkhoz képest űridőt mentünk. Ennyire rosszul még soha nem éreztem magam, na ott végigmentünk élen. Tehát azon a óvatosba átsuhantunk, mint a fát lopni mennénk, és az félelmetesen rossz érzés volt, időben nagyon jó volt. Tehát nagyon-nagyon, de úgy gondoltam, hogy ezt az Egerrel megpróbálunk valami arany középutat kitalálni, és szerintem sikerült is, tudtuk, hogy este bajba leszünk, mert a sötét az nem olyan nagy barátunk, mert mint látható azért forgott, jó, nem látok semmit. Tehát, na, akkor se. Úgyhogy ez az Eger Rally, ez olyan volt, hogy össze kell szednünk annyi előnyt, amit el fogunk bukni este, és ezt tudtuk előre, hogy így lesz. És gyakorlatilag mondhatnánk, hogy teljes mértékben hoztuk, amit elvártunk, mert viszonylag kategóriában azért jelentős előnnyel vágtunk neki a második napnak, nagyon boldogan, ahol eljött az első gyors, az etap lett, aztán utána eljött a második gyors, ott eltört a jobb hátsó lengőkar, na ott azért kaptunk egy percet, hogy tudjuk milyen, az ugyan lehoztuk, de hát ugye így járt kifele a kerék belőle, akkor etapon végig küzdöttük magunkat, srácok a szervízbe élethalálharcot hívva megjavították, aztán felálltunk a következő rajdba, és onnantól kezdve ez a valami nem akart 6000 fölé forogni, meg volt rajta egy fél gáz. Ez utólag kiderült, hogy azért volt, mert ugye az első napon, amikor egész jó időket mentünk, még úgyis egész jó időket tudtunk menni, hogy két gyorsan elmúlt egy negyedik hengerebbe az autóba. Egy gyertya tönkre ment, temesváriak adtak egy másikat, azt megcsináltuk, viszont nem cseréltünk olajat, és hogy a legközelebb ilyen lesz, akkor visszasolunk, mert ezek a végsebességes pályákon ez nem nagyon tudta kimozogni, ugye a befecskendezés nem tud lekapcsolni, mert nem direkt lefecskendezésű, úgyhogy három hengerét kellett volna, ezért lekapcsolta a gyújtást, mikor jöttek ezek a össze-vissza szikrák. Telement az olajunk benzinnel, és minden alkatrész, ami szórólőzású volt, az elkopott a motorban. Himbák, vezérműtengely, csapszeg, mindenki, és a motor azért tiltott le, mert hogy ő érezte, hogy baj van. Tehát ő, ugye diagoltuk, mert megálltunk a szervizpar, és diagoltunk, láttuk, hogy mi van, hát a motorsáden kettes kopogás érzékelő, hát most köszi, hát motorsáden zörög, mint az állat, de hát menni még megy, úgyhogy nem hiszük, hogy ez annyira nagy motorsáden lenne. De hát ez igazándiból itthon derült ki, mikor utána szétszedtük, hogy mi történt itt, úgyhogy ez az Eger Rally, ez ilyen kínszenvedésre be jutottunk valahogy a célba. Aztán ugye jött a Szilveszter Rally, ahol na akkor addigra megint megcsináltuk a motort, ismét építettünk egy új motort. Hát jó, csak azt, ami elkapott. És akkor utána jött ez a szuper Szilveszter Rally, ahol az első... Na jó, Szilveszter Rally előtt elmentem a futómeshez, ha bár nem akartam, de ugye van rajta futómes támogató. A futómes mondta, hogy ott a jobb első kerék az nem áll annyira jól, gyakorlatilag olyan, mint a... visszajövve a DeLoreannek, amikor így becsukódik, tehát mondta, hogy ez nem jó, tehát nem kéne ilyet csinálni, úgyhogy próbálta beállítani, nem sikerült, már mindent elcsaltunk rá, amit lehet. Mi úgy döntöttünk, hogy mivel, hogy utolsó nap, utolsó időpontjára kértünk futómes állást, ezért otthon nem kezdünk el szarakodni ezzel, legyen nagy terpesz, és akkor menjünk, imádkoztunk a száraz időért, nem jött be, első nap szakadt az eső, gumink se volt, meg semmink se volt, aztán vettünk, állítottunk rajta, sokkal jobb lett, de hát azért még mindig a másnapra készültünk. Hát aztán másnap sikerült elszakadni az első gyorson egy szervócsőnek, amivel két gyorsot lementünk szervó nélkül. Nem éreztük olyan jól magunkat, tehát ott sok a derékszög. A derékszög az úgy nézett ki, hogy Gabi, mert ugye Halmos Gabi navigált nekem, segíts. És akkor én két kézzel tekertem, meg átnyúlt egyet és próbálta behúzni. Ezt így megcsináltuk, aztán az utolsó gyors az már olyan volt, hogy mondtam a szervizbe a srácoknak, hogy az összes rossz gumit, amit találnak, azt készítsék, összenézzük meg, hogy abból mi a legjobb, aztán rakjuk föl. Tehát ami már abszolút klasszikus értelmével a szemét, és már nem kell, már csak kidobni fogjuk, már nem fogunk elmenni vele egy rali edzésre se, tehát sehol se, na azt rakják föl, mert most ennek vége lesz. És akkor az utolsó két gyorsat azt én úgy gondolom, hogy nagyjából becsülettel megcsináltuk. Sikerült tönkretennem a váltót. Amikor ott bepörögtünk a második nap első gyorságján, pont amikor elszakadt a szervócső utána, az ugye ennél a ominózus megforgásnál, amikor megforogtunk, akkor próbáltam berakni rükfejezve ezt az átkot, de most már tudjuk, hogy a kuplung örökös, régóta fönnálló hibája miatt ez nem annyira állt össze, ez nem volt ennyire éles, tehát általában életszerűtlen, hogy tűzforró kuplunggal kelljen rükfercet rakni, és a rükferc ez egy más fokozat, mint a többi, tehát ezt jóval nehezebb berakni rakni rajta. Nem szoktam megpörögni, hát
bármi furcsán is hangzik, számomra is meglepő, pedig mindent megteszek érte, nem szoktam megpörögni, és hát itt ugye sikerült. Az idő az telt, 40 másodperces indítás, egy ilyen hosszú, egyenes végén, egy ilyen derékszögbe, a tácsorok, mint egy hülye, úgyhogy amikor már ott eltelt egy 10-15 másodperc, gondoltam, én előtt húztam egy egyest, na, az bevette egy jó nagy csattanással, de azért az bevette, tehát ezt egész könnyen veszi ez, és hát leszálltam a kuplungra, annyi volt csak, hogy előttem állt egy ilyen pályafelügyeletéért felelős személy, mondjuk így. Hát őről van egy jó kép, ugye, hogy támaszkodik, és mivel meglököm hátrafele, ezért a levegőben van a lába. Hát őt egy kicsit sajnos arrébb taszajtottuk, nem akartuk, aztán megpördültünk. Na ott ez egy kicsit izgalmasabb volt, mert ugye azt ott végignéztem a tükörbe utána, hogy a ember talpon maradt-e vagy nem, mert hát azt mondja, most orral ellököm van, csak egy dolog, de közben ennek elfordul a sege, meg szerencsé, hogy ilyen rövid a hátulja. És akkor igen, hát így megfordultunk, és aztán a következő görbe vittünk is neki egy fánkot, vígazdíjként, hogy ilyen csúnyán elgázoltuk, ha bár ő azt hitte, hogy ő csinált hülyeséget, mi úgy voltunk vele, hogy mi csináltunk hülyeséget, szerintem mi csináltunk hülyeséget, mert mi ütöttük el őt, nem ő minket, de próbáltuk jóvá tenni, és ebből így a végére egy ilyen nagyon jó hangulatú levelezgetés, vagy mit tudom én, minek mondjam lett. Minden esetre ennek jó szájízzel lett vége. Na, de ezen túl vagyunk, tehát az ott megpördültem és tönkretettem a váltót, és akkor most itt vagyunk. Most kapott egy új kuplungot, meg lett revíziózva a váltója, közben meglettük a szervizcsapatot egy ilyen autózgatással, nem tudjuk még, hogy jó ötlet voltam, majd kiderül az ér közül, mennyi kár lesz ebből. Hát kiautózták magukat ugye a szervizcsapatból, három fő volt hajlandó vele menni, én mindenkinek feldobtam a lehetőséget, ők úgy gondolták, hogy mennek vele, úgyhogy ők mentek. Különben nem nekik, ezt azért hozzátenném, de én megígértem magamnak, hogy elviszem őket erre az egész sztorira, tehát ez megy régebbi keletű valami. És január 13-án elmentünk FRT-zni, gyakorlatilag szerintem mindenki számára talán ott, vagy talán előtte lévő este, én nem tudom melyik, hogy élte ezt meg. Ők szerintem ott szembesültek azzal, hogy nekik vezetniük kell. Szörnyen el voltak szomorodva, láttam rajtuk. Nem is nagyon értették, hogy hogy lesz ez. Nincs nagy autóversenyzői tapasztalatuk, azt azért mondjuk ki. Tehát azt azért mondjuk ki. És ez még a legkisebb baj, mert ugye, hogyha valaki tapasztalatlan az autóversenyzés terén, akkor valószínűleg lassabban megy, de azzal nincsen baj. Tehát nem volt célunk megnyerni az FRT kupát, tehát nem annyira erős ott a bajnokság, hogy ebbe belegondoltunk volna, hogy mi lenne, ha amúgy egész jó időket mentek volna. Tehát Bélának voltak egész jó megvillanásai, amúgy végignéztem Öcsi belsőjét, és ő neki is voltak egész jó megvillanásai, hát aztán hibát hibára halmoztak hozzá, tehát szerencsére szétszedtük azóta ismét a váltót, mert ott láttam fura dolgokat a belsőn. A váltó az mondjuk ki, hogy nem mondjuk azt, hogy megúszta, de legalábbis a murvákig kibírja, úgyhogy ne kelljen foglalkozni vele, és akkor majd akkor megoldjuk. A murva az amúgy is egy nehéz helyzet egy ilyen váltónak. Béluska nagyon vigyázott a gépjármű, gondolom erről, hogy bevágtuk egy belsőt, megpróbáltam minden áron rossz szíven elfordulni sárba azt a kanyart. Nem sikerült neki, igazándiból nem lett belőle anyagi kár, mert az amúgy is cserés hátsó lökhárító olvadt el attól, hogy a kipfogó az, azután, hogy beérkeztek seggel egy ilyen falba, azután nem arra fújta a füstöt, amerre kell, de nem lett belőle olyan nagy baj. Tehát ügyesen kimozogtuk. Annyi, hogy elveszett a stift, azt meg kérném pótolni. De ennyi, szóval nagy dolog nem történt. Nagyon jól éreztük magunkat addig, ameddig ment. Mondhatnám, hogy ezen a versenyen is kiestünk, ugye így van. Kiestünk, mert ott a kuplung az megsínlette a dolgot valahol a felénél, és mivel hogy egy széria kuplung, ezért ugye ez a három lemez az elhajlott rajta, elment középről a nyomulap, az ott rázott, mint az ördög. Ez letépte róla az égszíjtárcsát megint, hát most megint lesz rajta egy új, de most egy másfajta. És akkor így, hát így kész voltunk. Azért mindenki szerintem eleget tudott vele menni ahhoz, hogy lássa, hogy nem is olyan egyszerű egy ilyen autóval menni. Biztos nagyot nőttem a szemükbe, hogy én tudok vele, de hát még ki tudja. Az a lényeg az egész, hogy ők itt a szerves csapatoknak azon tagjai, akik részt vettek ezen az FRT-s eseményen, és el tudják mondani, hogy hogy érezték magukat. Azt nem kell elmondani, hogy mit rontottak el az autón, mert azt tudjuk. Meg azt se kell elmondani, hogy ez drága, vagy nem, mert nem drága.
hát hozzájuk képesek, minden pénzt megérnek, de hát azért mesélhetnétek egy percet arról, hogy milyen is volt autókázni egy ilyen űrhajóval, ami gyakorlatilag úgy néz ki, mint egy csatány. Ángyölcsi vagyok, én voltam az egyik elkövető, egy 2500 euróért, de minden jó volt. Igaz, hogy túl erős a technika, tehát bármelyik sebességbe nyomtunk a gázra, ott forgott a tekerék, de életünk legnagyobb élménye volt igazából. Köszönjük a lehetőséget, reméljük sok kárt nem tettünk benne, annál többet javítunk rajta, úgyhogy hát, ha ez belefér nekünk. Úgyhogy egy életre szóló élmény volt nekünk, de mindent megért igazából, tehát jól éreztük magunkat. Addig ért a szánk, ameddig a fülünk. Nem bírám. Igen, jó élmény volt. Igazándiból nekem volt ez a megpörgéses, ominózus eset. Navigációs problémára hivatkoznék, és ugye a nagy tempó miatt egy ilyen kisebb íves kanyarba, már váltottam vissza harmadikba, és közben kihordás volt az úton már sár a következő körre, amikor mentem, és hát ugye megcsúszott a kocsi, és akkor megpördült. Szerencsére nem lett nagy probléma, felcsúsztunk fel a fűre, aztán mentünk tovább. Tulajdonképpen ennyi, hát váltás problémák is voltak azért még meg. Kicsit mohás volt az ölem, de egyébként... Főhúzott adaktáig, az ügyén volt, csöldes volt a fogsora, de minden rendben volt, ahogy. Ennyi. Azért mentem egy kategória negyedik időt is, az nem volt rossz. Hányan voltak kategórián? Ketten. Nem sokan. Hivatalosan mindig ilyen péntek hajnalban elindulok itthonra, én viszem le a versenyautót, meg a szervizbuszt. Akkor ott leveszem a trélerről, gépátvétel, stb. Én ott lent vagyok Attilákkal egész nap. Ugye péntek este érkezik meg a csapat többi tagja. Igen, igazándiból azt azért még hozzátenni, hogy az egész, hogy a Bélát még egy dologra tudjuk alkalmazni, de valamit el kell törni, akkor ő bízni. Igen, az kis hújjal meg tudja oldani a kártát. A nyomaték érték az nem Newton méter, amely Bélában meg az van. Bélával húzzunk meg valamit, az a kérdés mindig, mert a Béla az olyan. Ez csak régi szájhegyomány. A szervizelésnél mindenkinek megvan a Béla. Én csukott szemem megoldok be, a lovon már igazából, mert annyit szereltem sajnos, hogy nekem az nem okoz igazából. Nem igazából okoz problémát már, de mindig egy kihívás igazából, hogy van rá, mit tudom én, 30 percet, hogy koplongozz meg ilyenek, tehát az ugye eléggé sürgetős a dolog. Hát mindenkinek megvan a dolga. Én ritkán megyek a kocsi alá, csak ha nagyon muszáj, mert én nehezebben férek be. Meg öcsi is, de Roli meg Ákos nagyon kis fürge, meg vékony, könnyen beférnek, inkább fönnszerelünk. De amikor kell váltót levenni, vagy bármi, akkor ugyanúgy alá. Mindenki tudja a dolgát, és úgy működünk tényleg, hogy úgy vagyunk összhangban, hogy tudja, hogy ki mit csinál, és akkor úgy egész tűrhetően meg tudjuk oldani. És egy nagyszerű csapatot alkotunk, úgy gondoljuk. Reméljük más is ezt gondolja. Beültél valamelyikük mellé segíteni, vagy egy másikra bíztad őket, és hadd menni? Síp van ezen a gépen? Az baszott volna be. Ne vicceljetek már velem. Úristen! Ajaj, ne, várj, nem. Nem, én nem. Na úgyis, nekem volt egy közúti balesetem régen, és én azóta nagyon-nagyon félős vagyok más mellett, mert az ott egy érdekes helyzet volt, most nem menjünk el benne, de minden esetre én azóta nem szívesen ülök be más mellé, ha meg gyorsan megy, akkor meg határozottan nem szívesen. Tehát arra én nagyon-nagyon dühös tudok lenni, hogyha beülök valahova, és az megpróbálja megmutatni, hogy ő is autóversenyzés gyorsan elvisz. Láttam már ilyet. Volt, hogy ott is sikerült, de volt, hogy nem, és az fájt. Úgyhogy nem, én nem élvezem ezt. Tehát nekem ez jobb oldal, ez csak egy halálfélelem folyamatosan. Tehát azért mondom mindig annak, aki beül ide jobb oldalra, mondjuk tök mindegy, hogy ki mellé, de most erről az autóra beszélünk, mellén beül jobb oldalra, az minden elismerésemben az fú hülye. És fú hülyének lenni biztos jó, mert tényleg nem. Tehát amit mondtam az előbb, hogy menjünk rally edzés, próbáljuk ki, meg ilyenek, hát azt oda beülni jobb előre, az hát annál nagyobb hülyeséget én nem tudok elképzelni. Tehát sokkal jobb kisétálni a szlovákt, azt megvárni, hogy elütnek. Tehát tényleg. Legalábbis én ma így érzem. De nem, hát nem, mivel hogy én nem élvezem a jobb egyet, ezért nem ültem be melléjük. Meg hát az a baj, ugye, hogyha beülök melléjük, ez így sokkal jobb volt, hogy a végén láttam azt, hogy mi történik, meg mit bénáznak el, meg ilyenek, mert akkor egyből a nap elején elvettem volna a kedvüket tőle, az nem jó. Ez sokkal jobb volt, hogy boldogan kijöttek, üdik, füligért, vidékek a szája, este keltek, azt ennyi. Most nem arról beszélünk, hogy rossz híven megy, vagy nem, mert
én is rossz szívem megyek, pedig már jó régóta megyek vele, hanem arról beszélünk, hogy nem jól vált, vagy nem jól kuplungol, vagy nem jól teszi a dolgát, amikor kell. Tehát ami klasszikus értelme, kárt teszünk az autó, mondom, még egyszer nem sikerült olyan nagyot. Vagy nem, de azt nem mondjuk, hogy nem sikerült, de nem mondjuk, hogy nem érte meg. Na, olyat, tehát ez mindenképp megérte. Ez egy feladat volt, amin túl vagyunk, aztán vannak erre vonatkozólag tervek, valószínűleg építünk egy ilyen szervizcsapatautót is, amivel majd lehet Efertén bohóckodni, na ott majd beszállok, nem melléjük, hanem én is beszállok a nem ebbe az autóba, hanem egy valamilyen autóba, ami egyforma autóval megy majd mindenki, és akkor ott egy dolog dönt el mindent ezen az oldalon. Ha egyformán jó vezet mindegyik, akkor csak a súly is, hogy Béla, te ezt elbuktad. Mert azért, tehát ugyanarról a kocsiról beszélünk mindenkinek, de majd megpróbáljuk úgy csinálni, hogy a navigátorral ellensúlyozzuk. Hát a Béla mellé a Nóra ül majd. És akkor megpróbáljuk kiszámolni, hogy súlyva ugyanaz legyen, és akkor játszunk. Tehát lesz ilyen játszós napunk is egy jó pár, mert FRT az többször van, mint Radio B. Úgyhogy lesz ilyenünk mindenképpen. Oh.